Sziasztok! Beszéljünk egy kicsit arról, hogy a tartalomgyártóknak miért romlik a videó minősége. Rengeteg oka lehet. Itt az elmúlt, picivel több mint egy év alatt sok-sok tapasztalatot gyűjtöttem, és ezek közül szeretnék egy-kettőt elmondani nektek. Mindenki túlesik azon a fázison, hogy rengeteg negatív kritikát kap, és nagyon nehéz ezt feldolgozni, nagyon nehéz ezt megszokni, és nagyon nehéz ezt átvészelni, túlélni, és átformálni magunkban, hogy ne csak erre koncentráljunk, mert sokkal több a pozitív komment, a pozitív visszajelzés, de mégis valamiért az embernek ilyen furán működik az agya, hogy a negatívra rákoncentrál. Tehát ez elvesz a lendületből. Aztán van még olyan is, hogy az ember kifogy az ötletekből, nem talál inspiráló hangokat, inspiráló dolgokat itt a TikTokon, nem tud másoknak a videójából ötletet meríteni, és nem mindenkinek van saját ötlete. Tehát azért legtöbbször lássuk be, hogy szeretjük végigörgetni a For You-t, és onnan ötleteket hozni, vagy trendeket megvalósítani. Ami pedig mostanában a legjellemzőbb, hogy a tartalomgyártóknak elveszi a kedvét az újabb és újabb videók felrakásától, az az, hogy borzasztó irányba változik az algoritmus. A folyamatos fejlesztésektől elveszítjük a megtekintésszámokat, és ettől motiválatlanak leszünk. Szerintem mindannyiunk nevében biztosan mondhatom, hogy sikerélmény nélkül nem tudunk jól teljesíteni. És beszélnünk kell a külső tényezőkről, amik folyamatosan negatív hatást gyakorolnak ránk, akarva akaratlanul, egy háború közepén vagyunk, egy gazdasági válságnak az első lépcsőfokán vagyunk, amikor az emberek sokkal feszültebbek, sokkal stresszesebbek, még gyakoribbak a negatív kommentek, amik általában mindig az ember külsejére irányulnak. Pedig legtöbbször az ilyen negatív kommentek egy sokkal nagyobb dolgot akarnak. Aznap a negatív kommentelődnek rossz napja volt, rosszabb anyagi helyzetbe került, párkapcsolati problémái vannak, egyszerűen csak nincsen kibékülve önmagával vagy a világgal, és ilyen online módon vezetik le a stresszt. Ez egy teljesen új jelenség. És mindezek mellett, hogyha nem elég, az embernek van magánélete, van munkája, és ez az egész csak egy hobbi, hogy TikTok videókat gyárt, egyszerűen már ha ezeken mind túl tudunk lépni, nem biztos, hogy jut rá időnk és energiánk, hogy csináljunk egy valóban jó tartalmat. Egyszerűen el kell fogadnunk, hogy nem minden videó jó.